Sziasztok! Ebben a videóban egyrészt ezt a Vevortól érkezett mobilklímát fogjuk megnézni közelebbről, hogy mit tud és milyen minőségű. Mi ezt azért szereztük be elsősorban, hogy itt a lakókocsiban használjuk nyáron az utazásaink során, de természetesen egy épületben, házban való használatra is alkalmas, sőt, hát leginkább az ilyenfajta mobilklímák arra vannak tervezve, úgyhogy arról a fajta felhasználásról is fogok beszélni, és a videó második felében pedig megmutatom, hogy hogyan oldottam meg azt, itt a plafonon egy kivezető nyílás elkészítésével, hogy az ezáltal termelt meleg levegőt kijuttassuk a lakókocsiból. Tartsatok velem ma is! Arról, hogy az ilyenfajta mobilklímák és a beszerelt split klímák működési elvében mi a különbség, és emiatt az előnyeik és a hátrányaik egymáshoz képest micsodák, és így kinek melyik az előnyösebb, arról már készítettem egy külön videót, itt meg tudod nézni ide kattintva a megjelenő linkre, úgyhogy ebben a mostani videóban erre nem térek ki részletesen, most csak konkrétan ezzel a mobilklímával fogunk foglalkozni. Ez egy viszonylag kisméretű, de ahhoz képest egy elfogadható teljesítményű készülék. Hogy miért a kisméretűt akartam? Hát mert ide a lakókocsiba minél kisebb helyet foglaljon. Mutatom, a szélessége 30 centi, a mélysége 28 centi, és a teljes magassága pedig 69,3 centi, tehát tényleg elég pici kis készülék, és ehhez képest ez mégis 7000 BTU-t tud. Ez egy, hát szerintem nem igazán szükséges mértékegység a klímáknak a hűtési-fűtési képességére kitalált British Thermal Unit nevezetű egység. Igazából ezt hűtő teljesítménnyel is ki lehet fejezni. Ez egy körülbelül 2000 watt hűtő teljesítményre képes klíma, ez fűteni nem tud, csak hűteni. És mindezt, mivel a klímák ugye hőszivattyús elven működnek, ezt a 2000 wattnyi hűtő teljesítményt ezt nagyjából 800 wattos áramfogyasztás mellett tudja produkálni, tehát ez maximum 800 wattot fogyaszt, azért nekünk az is fontos volt itt a lakókocsiban, hogy viszonylag alacsony legyen a fogyasztása, ugyan most már bent van 8 kWh akku, de hát azért ennek ellenére is érdemes a nagy fogyasztókkal azért csínyán bánni. És gyorsan megmutatom, hogy mi van az alapcsomagban, amivel ez érkezik. Ez a Vevortól jött, ahogy már mondtam, a linkjét berakom a videó leírásába, ott az összes adatát meg tudjátok nézni, biztos lesz olyan, amit én nem mondok, meg ott meg is lehet venni. Van hozzá egy ilyen 1,5 méter hosszúra kihúzható gégecső, aminek az egyik végén van egy olyan csatlakozó, ami, és látod, kerekeken könnyen gurítható, aminek az egyik fele az ide csatlakoztatható a klíma hátuljára a megfelelő helyre, ahol kifújja a meleg levegőt, mert hát ugye ezek úgy működnek az ilyen mobilklímák, hogy a beltérből beszívja a levegőt, amivel tulajdonképpen magát a hűtést végzi, és az felmelegszik, miközben a klíma működik, és azt a meleg levegőt ki kell juttatni valahogy a szabadba, mert különben, hát ugye, ha befújod ugyanoda abba a helységbe, amit hűteni akarsz, akkor semmi értelme nem lenne az egésznek. Na és ez a cső erre a célra szolgál, hogy ezen valahogy kijuttasd a szabadba. Ennek a végére van egy ilyen csatlakozó, és van hozzá gyárilag egy ilyen kihúzható műanyag, ilyen lécszerűség, aminek van egy nyílás, amiben ez a csatlakozó belemegy, és gyakorlatilag ezt egy tolóablak vagy bukóablakhoz így befogva, a résnyire nyitott ablak résébe befogva, ezen keresztül ki lehet úgy vezetni a meleg levegőt az ablak résén, hogy mellette nem tud bejönni a meleg levegő, mert ugye ez lefedi részben a rést.
vagy hát, hogyha házba akarod használni, akkor még ilyen tépőzáras, cívzáros, az ablak, résnyire nyitott ablakhoz felszerelhető ilyen szövetből, textilből készült ilyen kivezető megoldások is vannak. Itt a most látható képen egy ilyet mutatok, tehát egy ilyennel is ezt meg lehet oldani, vagy pedig például egy nem használt kéménybe belevezeted ezt a meleg levegőt, ezt minden esetre valamilyen módon mindenképpen meg kell oldani, hogy a termelődő meleg levegőt kivezesd, meg aminek az elvezetését vagy időnkénti kiürítését meg kell oldani, az a felgyülemlő kondenzvíz. Ehhez van egy ilyen cső is, amit ide a készülék hátulján lévő ilyen kinyitható csatlakozóra rádugva, és a gép mögé rakva mondjuk egy vödröt, ebbe folyamatosan lehet gyűjteni a termelődő, lecsapódó, a levegőből lecsapódó kondenzvizet, de egyébként a gépnek van egy saját belső tartálya is, ezt nem tudom mekkora, néhány literes, amiben ő egy darabig tudja gyűjteni, és akkor, amikor az megtelik, akkor megáll és szól, hogy az tele van, és akkor itt alul van egy szintén ilyen gumidugóval lezárt leeresztő nyílás, ahol ki kell ereszteni. Időnként, és egyébként olyan, hogy itt ez egy ilyen lepattintható, ilyen rács féleség, látod, olyasmi, mint egy ilyen szúnyogháló, és ezzel meg lehet azt akadályozni, hogy itt a hűtőborda magába szedje a levegőből lévő port, meg szöszöket, a nagy részét ez a rács felfogja, és akkor ezt időnként így le lehet szedni, és le kell öblíteni mondjuk a zuhany alatt, és akkor itt a villás dugójának van egy ilyen kis tartócskája. Na, és akkor nézzük szemből. Igazából szerintem jól néz ki, teljesen egyszerű a dizájnja, egy ilyen fehér műanyag az egész, de szerintem teljesen rendben van. Van egy ilyen felnyitható lamellája, és úgy van megoldva, hogy ennek a külső nagy résznek a dőlésszögének az állításával ugye lehet állítani, hogy függőleges irányban merre fújjon, és itt belül pedig van még két ilyen kisebb lamella, aminek pedig az állításával így oldalirányba lehet valamennyire állítani, hogy milyen irányba fújja ki a levegőt. Ott van belül egyébként egy ilyen függőlegesen álló ventilátor az, ami fújja ki a hideg levegőt. Fölülről pedig így néz ki a készülék, ilyen érintő gombjai vannak, tehát ezek nem lógnak ki a síkból, hanem így csak így rá vannak festve és érintésre működnek, és hát ez a klíma, ez 3 funkciót tud simán csak levegőt fújni, tehát ventilátorként működni, tud párátlanítóként működni, tehát olyankor nem igazán hűt, de a levegő páratartalmát kiszedi, meg hát ugye a fő funkciója, hogy klímaként, tehát le is hűtse a levegőt. Itt a funkciók között itt a módgombbal lehet váltani, az up-down gombbal a hőmérsékletet lehet beállítani, kívánt hőmérsékletet lehet állítani, hogy mennyire szeretnénk lehűteni a levegőt. A fújás sebessége 2 fokozatban állítható, és van egy timer, amiben 0 és 24 óra között állítható, hogy mennyi ideig működjön, és akkor annyi idő eltelte után automatikusan lekapcsol, ennyi állítható rajta, és tulajdonképpen mindez egy távirányítóval is ugyanígy állítható, egy ilyen kis egyszerű, de minden funkciót kezelni tudó távirányító van hozzá, amiben ilyen 2 darab ilyen kisméretű elem szükséges, ezt nem adják hozzá gyárilag. Ahhoz, hogy működés közben is meg tudja mutatni, ahhoz már rá kell csatlakoztatni a meleg levegőt kivezető nyílásra, de ezelőtt megmutatom nektek, hogy hogyan jutottunk el idáig, hogy ez a kivezető nyílás itt létrejött a lakókocsiban. A fehér 150 mm-es műanyag csőcsatlakozót Kínából rendeltem.
A felszerelés előtt 3 módosítást is igényelt. Mivel a szállítás közben kicsit elgörbült, ki kellett egyengetni, a csavarok feje számára be kellett süllyeszteni a furatokat, és kellett rá egy szúnyogháló. The speaker that boom, I'm killing your brain like a poisonous mushroom, deadly. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bulls out, the kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Ice, ice, baby, vanilla. Ice, ice, baby, vanilla. Ice, ice, baby, vanilla. Ice, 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 baby. A klímagégecsöve sajnos pont nem megy rá a szilikon idomra, így kellett egy szűkítő, amit 3 csavarral rögzítettem. A lakókocsiban az ágy felett gyárilag van egy szellőző, aminek a belső rácsos fedelét eltávolítottam. Ragasztás előtt a plafon érintett részét és a műanyag idomot is Decaklin Ultra tisztítószerrel töröltem át, majd az idomot először csak a csavarokkal raktam fel, beállítva a pontos helyét, hogy a ragasztásnál már a pozícionálással ne legyen gond. Ezután a Pattex One for All Universal ragasztó tömítő anyagát használtam a műanyag idomra és a szellőző nyílás belső felületének szigetelésére is. The party is jumping with the bass kicked in and the Vegas are pumping. Quick to the point, no faking. I'm cooking MCs like a pound of bacon. Burning them up here for a second. I go crazy when I hear a cymbal and a hi-hat with a souped up tempo. I'm on a roll, it's time to go solo. Go. És ezek után már csak annyi volt hátra, hogy erre a csatlakozó idomra egy megfelelő átmérőjű ilyen szorítóbilincsel rászorítottam a csőnek a végét, a másik felét pedig ugye a saját csatlakozójával rápattintottam a klíma hátuljára. A használat során pedig úgy fogom használni, hogy ne ezt a bilincset kelljen folyton lazítani és innen leszedni, hogy ezt a 3 csavart fogom kiszedni, és akkor ezzel a csatlakozóval együtt fogom levenni a csövet innen a plafonról. Na de nézzük akkor, hogy hogyan is működik a készülék. Itt van egy bekapcsgomb, és akkor most fújásra van állítva. Itt átállítom klímára, a hőmérsékletet levesszük az alá, amennyi itt bent van, és akkor biztos, hogy el fog indulni a kompresszor. És hát tulajdonképpen ennyi, ahogy mondtam, ugye ugyanezt a távirányítóval is meg lehet oldani, és most hallatszik, hogy el is indult a kompresszor, nem olyan hangos, de azért hallatszik a különbség ahhoz képest, amíg még nem ment, egy ilyen halk, berregő hangja van, de egyáltalán nem durva, hát nyilván mellette aludni azért nem szeretnék, nem is az a cél, hanem az lesz, hogy majd, hát általában a nyaralásaink során úgy szoktunk működni, hogy napközben egyrészt vagy utazunk a lakókocsival egyik helyszínről a másikra, vagy pedig a várost nézünk, vagy kirándulunk napközben, miközben a lakókocsit az éjszakázó helyen hagyjuk,
Nyilván olyankor, amikor nem vagyunk ott, akkor nem kell hűteni, de amikor viszont délután este felé visszaérünk a lakókocsiba, akkor ilyenkor nyáron, főleg ha nem sikerül árnyékos helyre parkolni, akkor nagyon meleg tud lenni a lakókocsiba, tehát ha mondjuk 30-35 fok van kint, akkor bent 45 is tud lenni, és azért az pusztulat, és ezekre az esetekre, amikor visszaérünk a lakókocsiba, akarjuk néhány órán keresztül használni a klímát, hogy lehűtsük, és egyrészt amíg estig bent tartózkodunk, addig normális legyen bent a hőmérséklet, meg hogy lefekvéskor már valamennyire le legyen hűtve a lakókocsi, és éjszaka normálisan lehessen aludni. Tehát igazából az a terv, hogy napi néhány órát fogjuk délutánonként este felé üzemeltetni, és az bele is fog férni a 8 kWh-órányi akuba, úgy, hogy most már összesen közel 700 wattnyi napelem tábla van a lakókocsi tetején. Hogyha még nem láttad, a második napelemrendszer elkészítéséről is van egy videó, nemrég készítettem, amiben megmutatom, hogy hogyan készítettem még egy napelemrendszert a lakókocsira. Tulajdonképpen pont azért, hogy a klímát is, meg egyéb nagy fogyasztókat, mint az airfryer, meg a villanyrezsó tudjuk használni a jövőben, érezni is, hogy tök jó hideget fúj már is. És itt a lakókocsi tetején, ott van fönt, megmutatom, a kifújó nyílás. Itt van fönt a két új napelemtábla, amiket most szereltem fel, és ott azok között ott van középen az a ilyen gomba alakú lefedett nyílás, azon keresztül fújja kifelé a meleg levegőt. Hát részben a napelemtáblák alá az nem igazán előnyös, de részben pedig előre és hátrafelé. Hát sajnos nem tudtam máshogy megoldani, mert ez a szellőző nyílás, ez ugye fix volt itt a lakókocsi tetején, emiatt azért egy ilyen nagy 150 mm-es új furatot nem akartam készíteni. Ott van a kifújó nyílás, és itt a napelemtábla alatt átnézve, ott látszik, ott van, és egyébként itt így érzem is a kezemmel, így érződik, hogy így oldalra, itt a napelemtábla alatt jön kifelé a levegő, ahogy fújja. És így meg most, hogy kintről visszajöttem, miután megnéztük a tetőn a kifújónyílást, körülbelül 5-6 perce megy, de már rendesen hideg van itt bent. Mondjuk ez egy olyan 2x3,5 méteres maga az egész beltér, és hát nem tudom, ilyen maximum 2 méter, de még 2 méter magas sincs. Tehát ez azt jelenti, hogy 2x az 6, olyan 10 légköbméter az egész, hát nem csoda, hogy ezt baromi gyorsan le tudja hűteni. Úgyhogy na, várakozáson felül jól teljesít ebben a kicsi helységben. Tényleg nem kell majd órákon keresztül járatni, hogy érezhető hatása legyen, mert tényleg már most mondom, rendesen szinte fázom, így 18 fokra állítva is 5-6 perce, ha megy körülbelül, és itt érezni a csövön, hogy rendesen meleg az a levegő, amit kifúj, és megmutatom, hogy mivel akarom még azt is lecsökkenteni, hogy ezen a csövön a kifújt meleg levegő által felmelegített cső az ide visszasugározza a hőnek egy részét a lakókocsiba. Ugyanis vettem egy ilyen hőszigetelő burkolatot, ami ez az AliExpressről származik, nem emlékszem, 2-3 ezer forint. Ez egy ilyen cső tulajdonképpen, egy ilyen, nézd meg, egy ilyen hőszigetelő anyagból, ez egy ilyen 3-4 mm vastag, ilyen hőszigetelő anyagból készült cső, és ezt rá lehet húzni erre a kifújó csőre. Itt fölül is egy madzaggal, meg alul is egy ilyen zsinórral össze lehet húzni, és így rá lehet húzni, és így tulajdonképpen ez kívülről hőszigetelni fogja ezt a csövet, hogy ennek az a melege, hiszen azért ez átmelegszik, ahogy a meleg levegőt fújja ki rajta a klíma, ez is minél kevésbé sugározódjon vissza ide a beltérbe, úgyhogy úgy fogjuk használni, hogy ez itt rá lesz húzva erre a csőre, és természetesen
itt az ágyat nem fogja majd elfoglalni éjszaka, hiszen ahogy mondtam, éjszaka nem akarjuk majd használni, hanem szépen kikapcsoljuk, ide lerakjuk a földre az ágy mellé, és akkor amikor meg a lakókocsiban egyébként délutánonként tartózkodunk, akkor meg nem az ágyban szoktunk tartózkodni, hanem a kamera mögött van az ülős rész, meg itt van oldalt a konyha, és így az élettérből nem foglalja el a helyet így, hogy az ágyon egy ilyen réteget lemezen fog szépen állni, és így nem zavar a működés közben, amikor a lakókocsiban tartózkodunk. És most is egyébként itt a szekrényben lévő inverterről üzemel, itt meg is tudom mutatni, hogy nem tudom mennyire élesedik rá, hogy 900 watt a kimenő teljesítmény jelenleg az inverterből, hát ebből 800-at fogyaszt körülbelül a klíma, és a lámpa, amivel most itt bent világítok, egy stúdiólámpa, megmutatom neked, egy ilyen rácsos stúdiólámpa, az fogyasztja valószínűleg azt a maradék 100 wattot el. És hogy elébe menjek a kérdéseknek, hogy de hát miért nem kifejezetten lakókocsihoz való klímát használunk, hiszen léteznek olyanok, amik ennél kisebbek, két csövük van, amin az egyiken be tudják szívni a kintről a levegőt, és utána azt fújják ki, nem a beltérből szívják el a levegőt. De hát az a helyzet, hogy hát azok sokkal drágábbak. Most erről a készülékről nem nagyon tudok most többet elmondani, láthattátok a funkcióit, láthattátok, hogy tök jól működik. Nekem számomra meglepően jól működik, tényleg ebben a kis helyiségben nagyon gyorsan, szinte azonnal elkezdett hideget fújni, és nagyon gyorsan lehűtötte. Közben látott, felraktam rá ezt a hőszigetelő csövet, ráhúztam, úgyhogy ezzel még egy kicsit tudjuk javítani a hatékonyságát. Nyilván ugyanezt, hogyha egy házba, egy szobában használod, akkor is érdemes egy ilyet venni rá, mert egyszerűen ez a cső felmelegszik, mivel meleg levegőt fúj ki, és így ennek a melegnek kevesebb része fog a beltérbe bejutni. Szóval na, szerintem tök jól működik, jól is néz ki, igazából teljesen normális, jó minőségben van összeszerelve. A távirányítója is kellemes, ennél több szerintem nem kell. Úgyhogy na, ahogy mondtam, a link a leírásban. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra, akár azáltal, mert mondjuk mobil klímát kerestek, akár azáltal, hogy a lakókocsitok hűtését akarjátok megoldani. Úgyhogy ha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!